Tisztelettel köszöntök minden kedves érdeklődőt, aki eljött ide ma este erre a különös témára. Nagyon nehéz besűríteni ezt a rendkívül gazdag témát 50 percbe, 1 órába, hisz Gyulán számos temető van. Elkezdtem számolni, hogy most 9, vagy 10, vagy 11-nek számoljuk, mert van, ahol katonai temető is van, hozzácsatolva egy korábbi temetőhöz, van, ahol nincs. Tehát nem is olyan könnyű, minden esetre Gyulán számos temető van, mi 10-et szoktunk mondani, de hogyha valaki az alapítás szempontjából egy katonai temetőt külön számít, hát akkor változhat ez a szám. Virtuális módon barangolunk most a temetőkben, és nem csak a mostani temetőkben, hanem a régi temetőket is felkeressük virtuális módon, amelyek már nem léteznek. Hisz régen Gyulán voltak olyan temetők, amelyek szinte a mai város közepén, a Kossuth téren voltak, vagy egyéb helyeken, és már nyoma sincs a temetőnek. No, akkor nézzük, hogy mióta beszélhetünk gyulai temetőről. Hát valamikor 1332-ben már említik Gyula települést a pápai tizedjegyzékben, nem ekkor alapították a települést. Ekkor jelenik meg dokumentumban. Valamikor előtte, nem tudjuk, a múlt homályába vész az alapítás ideje, 1332-ben létezik Gyula, nagy valószínűséggel volt temetője, és tudjuk, hogy itt a mi környékünkön jó néhány település volt az Árpád-korban, amelyeknek szintén volt temetőjük. Hol voltak régen a temetők? Rendszerint a templomok körül, magasabb védett helyeken, Körösök vidékén vagyunk, kijött a Körös, árvizek vannak, tehát mindig egy kis dombocskára épült a templom, és a templom körül volt rendszerint a temető is. Beszélhetünk olyan településekről, mint Vári, Keszi, Szanna, Alabián, Györke, Szeregyháza, Ajtós, Vesze, Fövenyes, stb. És így tovább, egész Kígyós, meg Apáti, meg ilyen települések is. Ezeket a régészeink, történészeink nagyon jól tudják, hogy hol voltak, és igyekeztek feltárni ezek templomát, és rendszerint temetőt találtak körülöttük. Megbízható térképek nem maradtak a régi időkről, és leírások, hogy hol voltak ezek a temetők, hány sír volt ott, tehát biztos adatok nincsenek, de tudjuk, hogy a templom körül temető volt egykoron. Aztán Gyula templomáról mesélnek az írások, hogy egy hatalmas nagy temploma volt Szűz Mária tiszteletére szentelve Gyulának, amely nagyon sokáig a föld alatt pihent, míg nem 1971-ben a törökzugi lakótelep építésekor elő nem bukkant a templom alapja a föld alól, és a régészek feltárták 71-ben, majd 78-ban ismét neki láttak. Most ez egy műhold felvétel, amit látunk a baloldali képen. Betonlapokkal van kirakva a régi templom alapfalainak a maradványa, és hát úgy satszolták a régészeink, hogy több mint 1000 sír lehetett a templom körül, ebből 395-öt fel is tártak. Gyula város központja nem itt volt, ahol most a Harukern tér, meg a Petőfi tér környékén, hanem Törökzugban volt a civil város központja régen, és ott volt a ferencesek temploma is, a várépítő marótiak telepítették ide a ferenceseket, és Implom József 1933-ban ott nagy feltárásokat végzett, és ő is említi, hogy ott temetők vannak, és írott dokumentum van arról, hogy a Korvin család 2 hölgytagját ott temették el a templom apszisában. Itt van a 2 sírhely, amelyet a régészeink feltártak, csekély csontmaradvány volt, nem tudjuk mikor, talán a reformáció után, vagy pedig a török hódoltság után kincskeresők kiforgatták a sírt, hát ha van ott egy értékesíthető ékszer, egy gyűrű, egy nyaklánc, vagy bármi, amit pénzé lehet tenni, és ilyenkor szétszórták a csontokat. Egy drónfelvételt látunk itt balról, látjuk a régi alapfalak megmagasított részét. A jobb oldali az Implom József által rajzolt kép. Honnan vannak ezek az információk? 2 gyönyörű nagy könyvet tetszenek majd ott látni az ajtó mellett az asztalon. Scherer Ferenc egy nagyon, de nagyon értékes 2 kötetes könyvet adott ki Gyula történetéről. Biztatom önöket,
keressék meg őket a könyvtárban, kölcsönözzék ki, forgassák, sok álmatlan éjszakájuk lesz, ha belemerülnek, mert annyira izgalmas írás. Aztán a török ostromról készült egy metszet, Matthias Zünd 1566-ban biztos, hogy rendelkezett információkkal. A véletlen kapcsán nem lehet így Gyulát megrajzolni, hogy passzolnak az irányok. Az arányok nem. Valaki elmesélte, hogy a keleti részen van egy szigeterőd, attól észak-keletre egy nagy mocsár egészen sarkadig elnyúlik, aztán vannak ott a mocsárba kiemelkedő szigetek, ahol falvak is vannak, és hogy akkor merre van a városközpont, a középül van egy templom, az a Szent Elek tiszteletére szentelt templomocska egy ispotájjal, aztán még észak-nyugatabbra van a nagy plébánia templom, attól nem messze, ott van a ferencesek temploma, tehát rendelkezett információkkal ez a Matthias Zünd, de hát véleményem szerint ilyen házak abban az időben nem voltak Gyulán. Aztán a törökök birtokba vették ezt a vidéket, hogyha már temetőkről beszélünk, vajon hova temetkeztek a törökök? Nem tudjuk. Mi lett azokkal a sebesült és meghalt katonákkal, akik itt a várostroma körül leelték halálukat? Nem tudjuk pontosan, hova temették őket. Ezt a múlt homályában még tovább kell keresni, és bízzunk benne, hogy idővel újabb és újabb információk kerülnek elő. Aztán 1695 év elején a törökök csontásoványodva, számban is megfogyatkozva, kiéheztetés következtében elhagyták a gyulai erődítményt, és a várba szerb és román katonaságot telepítettek helyőrségként, akiknek úgy tudjuk, hogy volt temploma, méghozzá itt az erődítmény falain kívül. Majd látni fogjuk nem sokára a térképet, hogy hol volt az pravoszláv ortodox templom. Hát ebben az időben, miután a törököket kiűzték innen, Gyula, mint közigazgatási központ, megszűnt így létezni, nem volt civil lakosság, a környéken a települések el voltak pusztítva, tehát igazából nem beszélhetünk működő temetőkről, működő templomokról, közösségekről, de Gyula városába az első szervezetten érkező betelepülők 1714-ben érkeztek, a leírások szerint mintegy 30 család egy Deák János nevű egyházi személy vezetésével, és birtokba vették azt a magasabb részt, ahol most a Harukerd Petőfi Erkel tér 3-asa van, víztől védett hely, meg van ott egy ősi templom. Igaz, hogy azt a törökök átalakították dzsámivá, de mi azt vissza fogjuk alakítani templommá, és akkor újra alapították a várost. Tehát az ősi Szent Elek kápolnát, ami már dzsámiként működött, ismét katolikus templom lett, de nem csak katolikusok érkeztek. Jöttek ám protestánsok is, jó, de azok hova menjenek? Hát ott volt egy kőhajításnyira, 50 méternyire a régi török fürdő. Azt kapták meg a protestánsok, és oda jártak imaházba egy 80 évig nagyjából, és azt használták, átalakították imaházzá, lesz róla nem sokára kép. 1720-ban megváltozott itt a környéken minden, megérkezett hozzánk az új földbirtokos, Harruker János György, nem Harukern, Haruker, ez az eredeti. Később lett Harruker, mikor bárói rangot kapott. Na kérem szépen, lakatlan a vidék, de van itt egy erődítmény, itt be lehet rendezkedni, a mostani kastély túlsó végénél, ahol van a kávézó és az ajándékbolt, kis kastélyt épített, telepeseket hívott ide, több hullámban is érkeztek a népek, és hamarosan itt egy virágzó település kezdett kialakulni. 1722-ben Harruker János György birtokszerzése után 2 évvel eljött Gyulára Leopold Franz von Rosenfeld, egy térképész mérnökkapitány, és egy fantasztikus térképet készített az akkori településről. 130, majdnem 140 épület található akkor Gyula területén, beszámozta őket, még azt is felírta, hogy ki birtokolta, meg a malmok fel vannak rajzolva, meg a téglaégető kemencék, meg minden, meg a templomok, meg a temetők. Na, egy izgalmas dolog következik majd mindjárt.
Hát mit látunk temető szempontjából? 2 biztos temető. Az egyik a katolikus templom körül, a Szent Elek kápolnából, ismét Szűz Mária tiszteletére szentelt kápolna lett. Na, körülötte temető van a térképen, a egykori török fürdő, amely most már református imaház, körülötte temető van, és van még egy valószínűsíthető helyszín, itt, ahol az árvaház van, egykori árvaház, itt az utca túloldalán. Na, ott volt a pravoszláv ortodox fatemplom, és ott nem jelöl fejfákat, kereszteket a Rosenfeld, de nagy valószínűséggel ott is temetkeztek, amikor itt rácok és románok látták el a várőrségi feladatokat, és valaki meghalt, nagy valószínűséggel annak a kertjébe temették el, mint ahogy most is, ha kimegyünk ide a Bihari hegyekbe, a közelbe. Ha találunk régi fatemplomot valamelyik faluba, tuti, hogy temető van körülötte, a templom falától 3 méterre. Tehát nagy valószínűséggel itt is az volt, de erre 100%-os bizonyítékot most per pillanat nem tudunk. Én nem nagyon értek az ilyen levéltári kutakodásokhoz, bevallom önöknek őszintén, de megsukták nekem, hogy írjam be azt, hogy Hungarikanát. Beírtam. És akkor írjam be a keresőbe, amit szeretnék. Hát most be van oda írva, hogy Planum Prospect Gyula. Hát most már tudom, hogy azt kell keresni, azt kell oda beírni, és akkor beírtam itt a keresőbe, és kérem, megjelent egy fantasztikus dolog, én most rákattintok, és előjön nekünk az internet segítségével az a térkép, amit az a bizonyos Rosenfeld rajzolt 1722-ben. Oldalnézeti képet is készített a városról, és felülnézeti rendes térképet. Na, kezdjük. Itt van német város. Dinnyeföldek és kukoricaföldek vannak. Van itt valami kis folyócska. Hát ez a Szent János árka, a mostani Békesugárút. És ahol én itt most a kurzor, vagy itt mutatom a fényekkel, itt van a hamburgeres. Aztán, ahogy egy kicsit beljebb jövünk, itt van az a hely, ahol most a 2 lyukú gyönyörű téglahídunk van, ott a Sétáló utcán, ahogy átmegyünk a Körösön, a Kapushídon. Aztán itt látjuk a középkori Szent Elek kápolnát, megvan még mellette a dzsámi és a minaret, hát később ezt a templomot lebontották, mert kicsinek bizonyult, és amint említettem, itt van a török fürdő, ezt használták imaházként a betelepülő protestánsok. És akkor már vannak házak. Összesen mintegy 140 épület van, itt véget ért, mert nem fért rá, de átugrok egy másik képre, és akkor nézzük itt tovább. Na, itt maradt abba az előbbi rajz ennél a malomnál. Hát ez a malom 1801-ben leégett. És ide épült nagyjából ennek a helyére a román ortodox templom, itt a kastély mellett. Látjuk, micsoda vizek folytak itt a régi időkben. És akkor itt van az erődítmény. Itt vannak a középkori várfalak, amelyeket teljesen rendbe tartottak. Na, én itt valamit elnyomkodtam, visszaugrunk. Hogy kell itt? Jó, elment. Itt van az erődítmény, már látjuk a Haruker János György kiskastélyát, egy régi ágyútornyot, itt van a dzsámi és a minaret, amit aztán később lebontottak az 1700-as évek vége fele, 1800-as évek elején, és látjuk, teljesen használható az erődítmény. Itt pedig, ahol most a román város van, pusztaság van, mocsarak, legelők vannak. És akkor most szépen ezt bezárjuk, ja, nem azt zárjuk be, bocsánat, még nem mutattam meg a temetőket. Visszajövünk. Na, nézzünk egy felülnézeti képet, egy térképet. Így ennyi volt Gyula, amit itt látunk. Hogyha megnézzük, ez az egykori szigeterőd, itt vezetett az út a belváros fele, a Kossuth utca. Na, itt vagyunk, megérkeztünk a mostani Haruker térre, Haruker tér, és ott jelöli a Rosenfeld, hogy templom van ott, mellette még a minaretnek az alapjait is megjelölte, és ugye sírhalmok kereszttel. Temető volt körülötte. Na, akkor nézzük tovább. Azt látjuk, hogy itt, ahol most ide világítok, nagyjából itt van az Erkel szobor.
és attól egy kicsit jobbra ott van a mostani katolikus általános iskola. Na, az volt a török fürdő, amit az 1722-es esztendőbe már szépen belaktak a református felekezetűek, és imaházként használták, és látjuk, hogy kopjafák vannak a temetőben, fejfák. Nem keresztek, ők protestánsok, nem kereszt van, hanem fejfa, kopjafa. Beszéltem egy harmadik helyszínről az előbb, amely valószínűsíthetően szintén korábban temetkezési hely volt, de a Rosenfeld nem jelzi. Na kérem szépen, a szigeterőd területére a török kiűzése után ott a torony alatt egy fahídon keresztül lehetett bejutni. Ezzel Sréhen szemben ott van egy kereszttel jelölt építmény. A pravoszlávok, a románok temploma, de az udvarán, a kertjében nincsenek Rosenfeld által jelölt sírhelyek. Vagy már nem temetkeztek oda, és ebben az időben, 1722-ben nem igen találunk itt román ajkúakat. Hát tessenek megnézni. Felsorolja a lakosokat. Az 1-es szám az uradalmi központ, a szigeterőd. A 2-es Rácpalkóháza. 3-as Mészáros Károlyé. A 4. Fekete Istváné. Az 5-ös talán Ollai Lázáré, nem tudjuk biztosan. A 6-os Szilágyi, gondolom én, hogy ez a Szilágyi, ez Szilágyi lehetett, nem vagyok benne biztos. 7-es Stadtgemeinhaus, a városháza, az akkori városháza. Hát nem volt olyan szép, mint a mostani, sokkal egyszerűbb lehetett, valószínűleg vályogtéglából épült, de izgalmas dolog lenne tudni, hogy milyen volt. Aztán a 10-es, Csonka Ferenc, aztán Zács, vagy Szécs, vagy Szék, vagy Szécsi Ferenc, mert ugye ő német volt, nem tudott magyarul, és már egyszerűen nehéz volt neki megérteni a neveket is. Gadai János, Gadai Pál, Lavanc, lehet, hogy Lovász. Elképzelhető most. Aztán Pokár Pál, Kovács Mihály, és így sorolhatnánk tovább. Magyar neveket találunk, aztán itt a vége fele, az uradalmi központ környékén találunk német neveket is, néhányat, egy 4-5 házban németek laknak, akiket az uraság hozhatott ide. Látjuk a 87-es Calvin templom, a református templomként használt egykori török fürdő. No, de haladjunk, mert nagyon sok van még hátra. Így, akkor nézzük. Mi történt itt mikor bárói rangot kapott Haruker János György, most már M betűvel írjuk a nevét, mi történt itt úgy 1742-ig? Hát telepesek jöttek. Jöttek a németek, az előbbi térképen még nincsenek németek, még nincsenek románok. A szlovákok is ekkor kezdtek beszüremkedni Csabára, Szarvasra, Tótkomlósra és környékbeli kisebb településekre. Aztán kialakult itt Gyulán is a magyar város, német város, román város, ezt akkoriban úgy írták, hogy Oláh város. Honnan jön a szó, hogy Oláh? Vláh. Ez az eredeti név latinul, és azt nehéz úgy kimondani nekünk a VL párosítás, Vláh, Oláh. És így nevezték, most már románnak nevezzük, és kialakultak a különböző városrészek, a németek elszakadtak 1735-ben Gyulától, Magyar Gyulától, és megalapították Német Gyulát, külön városháza, külön templom, külön iskola és külön kultúrotthon. Napkocsma. Aztán 1783-ban kitört a pestis járvány. Olyan sokan meghaltak, hogy azonnal új temetőket kellett létesíteni. Már ekkorra is, a pestis kitörésére is már annyira beteltek a temetők, hogy már azonnal újakat kellett létesíteni, és mindig a város peremére kezdtek kijjebb haladni a temetőkkel. Mindjárt látunk majd térképet ezzel kapcsolatosan. Megnövekedett a lakosság, és már az 1700-as évek vége fele olyan dokumentumokról olvashatunk, hogy állandóan, hogy úgy mondjam, cirkusz van az egyházak, meg a város, meg a megyei vezetés között, mert hát a városvezetés, a megyei vezetés próbálta rávenni az egyházakat, a temető tulajdonosát, hogy tegyen rendbe a kerítést, tartsák tisztán a temetőárkot, emeljenek gátakat, mert kijönt a körös, ne mossa ki a sírokat a körös áradása. Tehát mindig voltak ilyen problémák, és mindig be kellett fogni a lakosságot ilyen munkálatokra, tehát olvasunk ilyenekről. És elkülönülnek az egyes temetők szépen lassan nemzetiség és felekezet közül,
már jó néhány temető jött létre, mindjárt látni fogjuk, csak volt egy kis probléma mindig az új temetők létrehozásával. A Harukern bárói család birtokában voltak nagyrészt a földek, később a Wenkheimek kezébe kerültek ezek házasság révén, és hát mindig itt kellett akkor kuncsorogni, ha használhatom ezt a csúnya szót, hogy adjanak át egy kis területet, mert új temetőt kell létesíteni, és hát átadták a területeiket, hogy ez a probléma legyen megoldva. A következő térkép vélhetően 1807-ből származik, nincs rajta évszám, de a hozzáértő emberek alaposan áttanulmányozták, összevetették a levéltári adatokkal, hogy tehát látszik, hogy milyen épületek égtek le az 1801-es tűzvészben, milyen épületeket építettek már újjá az 1801-es tűzvész után, és hogy ami 1708-ban, 9-ben épült, azok, ha nem szerepelnek, akkor így meg tudták oldani, ki tudták számítani ennek a térképnek a vélhető keletkezési idejét, és 1807-nél vagyunk. Na, mit látunk azon a térképen? Cemeterium desertum, vannak már bezárt temetők, van egy a vár mögött, nincs rajta a Rosenfeld térképén. Tehát a Rosenfeld után, 1722 után itt egy temető létesült, vélhetően a betelepülő románoknak itt a vár mögött, itt a Vár utca környékén, majd látni fogjuk a térképen, volt egy temető, de már az is betelt, már nem temetkeznek oda, de még nem lakták be, még nem építettek rá házakat, és létrejött egy új román ortodox temető, egy kicsit kinnebb a város akkori szélén. Ma még mindig a belvároshoz tartozik. Aztán látjuk, hogy van egy bezárt temető, szintén Cemeterium desertum, ahol most az Erkel gimnázium és a katolikus gimnázium van. Ott egy nagy temető volt. Aztán egy lezárt, szintén Cemeterium desertum van, ott, ahol a kis románvárosi román ortodox templom van, az egész tér egy temető volt, már oda nem temetkeztek, mert ott kint a Gyep utcán, a német városi temető mellett létrejött a kis románvárosi román ortodox újabb temető. Tehát az 1800-as évek elején itt már vannak lezárt temetők, 80 év alatt megtelt és lezárták, Rosenfeld óta, és újakat kellett létrehozni. Új temetők jelennek meg, a Szent Háromság temető, a németvárosi katolikus temető, a kisrománvárosi új ortodox temető, és 4 temető van egymás mellett ott kint, ahogy megyünk ki a Sarkadi úton, ahogy ott találkozunk a tavaknál, ott a Hunyadi meg Erkel tótól, úgy a Sarkadi úttól balra. 4 temető van, mindjárt látni fogjuk, ha beírják a Hungarikánán, hogy intravillanum oppidi utrisque Gyula, akkor pontosan azt fogják kapni, ami itt mindjárt láthatóvá lesz. Ez a térkép vélhetően 1807-ben készült, túl nagy eltérés, 1 vagy 2 év eltérés lehet. Na kérem, itt vagyunk a vár mögött. Már nincsenek meg a középkori várfalak, mert Bécs parancsára azt Harukern Ferenc bárónak az 1740-es években végleg meg kellett semmisíteni. Itt van még a Körösnek a vize. Aztán azt látjuk, hogy a vár oldalain épületek vannak. Tudomásunk szerint az egyikben pálinkafőzde működött, a másikban sörfőzde, meg voltak itt egyéb gazdasági épületek is. Sőt, még egy kis hidacska is volt itt a vár végénél, mert benyúlt a Körös egyik nyúlványa egész a várfalakig. Na kérem, itt van Cemeterium desertum. Látjuk, hogy alaposan be van lakva már a román város, és vélhetően ez volt a temetőjük korábban, de már kicsinek bizonyult, abba hagyták az idetemetkezést, és kintebb, északabbra a Sarkadi út mellett, majd azt is látni fogjuk. Nézzük már meg ezt a román várost, miért ilyen furcsa utcák vannak itt? Hát így kanyarogtak itt a vizek a régi időkben, és aztán a vizek helyén utcák alakultak ki. Tehát azért ilyen gírbe-gurba a román város, mert egy vizenyős, mocsaras terület volt. Aztán nézzük már meg, ha itt járunk. Itt vagyunk a mai fürdő területén. Ez a mai fürdő területe. Ez itt az élővízcsatorna, ez a mai fürdő területe, itt pedig a csigakert van. Na nézzünk szét egy kicsit tovább. Érdekes módon az a vízimalom, ami még a Rosenfeld térképén itt volt, nincs. Hova lett?
1801-ben a nagy tűzvészben leégett. A Rosenfeld térképén azt mutatta, hogy itt egy fahíd van. Nincs már rajta 80 évvel később. A nagy tűzvészben 1801-ben leégett, és Ziegler Antal ide építette a mostani kis hidat, ahol áll a piros meg a kék vonat. És akkor nézzük csak, itt van az az egykori templom. Nem tudjuk pontosan, legalábbis én nem tudom pontosan, de vannak olyan információk, hogy ez a templom is leégett, vagy nagyon megrongálódott 1801-ben a nagy tűzvészben, és ezt követően az uraság átadta a malom helyét a román ortodox közösségnek, és ide épült a mostani Szent Miklós templom. Na nézzük meg, hogy ugorjunk már el egy kicsit a Lidlbe, nem kenyeret venni, ahova én szoktam menni, hanem nézzünk már szét. Itt van a Lidl. Már létezik mellette a Szent Háromság temető. És micsoda vizek jöttek itt. Ez itt Galbácskert környéke. Innen is jöttek folyóvizek. És most itt van ezen a részen a Lidl. Na, akkor nézzük tovább. Hát, ha már voltunk a Lidlbe, és nem kaptuk, amit akartunk, ugorjunk már el a Pennybe. Hát kérem, a Penny, itt van a mederbe. Az egykori folyómeder helyén van parkolóstól együtt, és amikor ide bekanyarodunk az autónkkal, látjuk a 4 lyukú hidat, az a térkép készítésekor még nem volt meg, akkor fahíd volt, és rá úgy 1 vagy 2 évre, 1808-ban épült az itteni téglahíd. Tehát a térkép elkészítése után 1 vagy 2 évvel. Na, akkor nézzük, nyomozzunk a temetők után. Nézzük csak meg, Kisromán város. Cemeterium Vallachorum Desertum. Az elhagyott, még nem felszámolt, eltüntetett, de már oda nem engednek temetkezni. Ez az egész tér, ahol most nagyjából itt van a mostani kisrománvárosi ortodox templom, ez mind már egy temetkezési hely volt valamikor, ahova már nem temetnek, és itt van a kis fahíd, ami átvezet Németváros irányába. Na akkor hova is mennek itt a kisrománvárosiak temetkezni? Itt van, nézzék, egymás mellett. Németváros végén, most egy szép híd van, régen ott fahíd volt, itt van a németvárosi katolikus temető, mellette a kisrománvárosi román ortodox temető. Kicsinek bizonyult, mert a későbbi térképen mind a kettő kinyúlik ide messzire. Na, de beszéltem én önöknek 4 másik, még valami. Igen, említettem önöknek az előbb az Erkel gimnáziumot és a katolikus gimnáziumot. Azt mondja, hogy itt van a Békesugár-út, azaz régen a Szent János árka, itt van a Hamburgeres, ugye, és itt van a Cemeterium Desertum. Ez már úgy betelt itt a város közepén 1807-re, hogy már meg kellett szüntetni. Itt már egy nagy vásártér van, cédulaház. Hát itt adták ki, itt írták meg az eladáskor a marhapasszust, a eladott állatok vagy egyéb áruk után az igazolást, hogy a kereskedő tudja elszállítani, hogy nem lopta az árut, hanem vásárolta. És akkor említettem még 4 temetőt. Közben még a 4 temető fele megyünk, látjuk, hogy már megépült a Harukern téren a mostani templom, ez már iskolaként használatos az egykori törökfürdő, és íme itt van a református templom, itt van a városháza, amely akkor még barokk külsejű volt, nem volt ilyen nagy és nem volt ilyen szép, és lám-lám a kertjébe fürödni lehet a tóba, mert a körös vize tóvá szélesedett. Na, akkor nézzük már meg azt a 4 temetőt, ha már ennyit emlegettem. Megyünk szépen kifele, itt a Szigeterőd felől, kicsit látszódjon, lekanyarodunk itt a Vár utca sarkánál, ahogy megyünk kifele a Szigeterődről, itt van az Elizabeth Hotel, megyünk kifele a Sarkadi úton, van itt egy nagy szabad térség, ezek még ilyen nem beépített területek, átmegyünk itt egy kis erecskén, ami román város felől jön,
és már bal oldalt be vannak lakva a házak, de már jobb oldalt is parcellázzák, még nincs beépítve, de már parcellázzák 1807-ben. Átmegyünk itt egy vízéren, és mit látunk? Cemeterium Vallachorum, a román temető. Nem a mostani román temető, attól még visszább. Ahogy megyünk felfele, mielőtt megjelenne ott a Poklás csatorna jobbról, meg balról, ott az Erkel, meg Hunyadi, meg ilyen tavak, mikor felmegyünk egy ilyen egykori védőgátra, na attól balra. Ott a vízügynek, András nagyon jól tudja, hogy ott lerakatai vannak, meg mindenféle dolog, Csókos út ismerik így. Hogyha a Sarkadi útról bekanyarodunk a Csókos útra, bal oldalt, az a sarok, az mind temető volt, ott volt a román temető, ott volt Cemeterium Romano Catholicorum, római katolikus temető, tehát ez a román temető, ez a katolikus temető, volt egy vízfolyás, aminek ma már nyoma sem látszik, na itt van a pestis temető, ennek az utcának a neve Régi Temető utca. A Régi Temető utca. Ez a vízfolyás fel lett töltve, és itt van a református temető, ahova az evangélikusok is ide temetkeztek, a protestáns temető, és nagyjából itt húzódik a Csókos út. Miért hívják Csókos útnak? Hát kísérte haza a bál után a legény Mária falvára szép leányt, és azon az úton szép nagy bokrok voltak, és az lehetőséget nyújtott arra, hogy megölelgessék azt a leányt, és el is nevezték Csókos útnak. Na, és látjuk, hogy itt kifele már legelők vannak. Tehát teljesen más volt a városkép, és azért innen hiányoznak vízfolyások, mivel az már a városon kívül van, nem rajzoltak fel mindent, inkább a város középső részére koncentráltak. Na, ez meg, nézzük már meg, hogy micsoda vizek folynak itt. Itt vagyunk a mai polgármesteri hivatal és református templom udvarán, folyik a víz, találkozik egy másik érrel, hát ezekkel szembe, itt van a művelődési ház, meg itt van a nagy parkoló, meg itt van a Kohán képtár, itt pedig, hát itt van a körforgalom a bíróság sarkánál. Ilyen vizek jártak itt a régi időben. Na de menjünk tovább, mert nagyon telik az idő. Beszéltem akkor a bezárt temetőkről, az újonnan létrejött temetőkről, eltelt mintegy 50 esztendő, és nézzük már meg, hogy mi történt itt. Térképet nézzünk megint. A kastély környékén látjuk, hogy a vizeket már kivitték a kastély körül. Már nincsenek vizek, de a mai fürdő területén keresztül folyik még az egyik ág, és van ott a kastély végénél egy kis csücsök, hát ott volt egy nagyon szép feljáró a mostani fürdőparkja irányából, amit később megsemmisítettek. Van már román ortodox templom, és nézzük már meg ezeket a temetőket itt a Sarkadi úton, ez itt a legizgalmasabb. Hát azt látjuk, hogy itt azért úgy eltűnt a pestis temető, meg a református temető. Nem rajzolták rá, és már a román temető is eltűnt, mert elhagyott, nem írja rajta, hogy Cemeterium Desertum. Itt a katolikus temető még megvan, vannak fejfák, de itt a román ortodoxon már nincsenek. Itt nincsen, hanem már létrehozták itt kinnebb a temetőt, csak mivel az már a város határán kívül van, a térképész nem rajzolta fel. Aztán nézzük meg, hogy mi a helyzet a város többi részén. Izraelita temető még nincs felrajzolva, pedig az 1850-es években már kezdtek oda temetkezni. A város közigazgatási határán egy kicsit kívülebb esett, és ez a térképész valamiért nem látta indokoltnak, hogy oda rajzolja, pedig már akkor oda temetkeztek. Aztán itt van a németvárosi rész, hát egy vonallal ketté van szelve, ez a német temető, ez meg a kisromán városi román ortodox temető. Aztán az még nekem egy picit furcsa ezen a térképen, hogy elfelejtette felrajzolni a térképész azt, hogy ott van még egy temető, a kolera temető. 1831-ben hozták létre a kolera járványkor, de nem szerepel. Nem szerepel a térképen. Látjuk még, hogy a Bárdos megvan, a Bárdos csatorna,
És hát igen szép, nagy kiterjedt lett a Szent Háromság temető. És akkor tovább megyünk, megnézzük, hogy 1913-ban történtek-e nagyobb változások. Hát látjuk, hogy itt a vasúton túl van egy katolikus temető, egy görög-keleti temető, és van egy evangélikus református temető. Itt van a Dombi Lajos utca. Ennek attól kicsit lejjebb délre volt, ott egy játszótér van. Ott van egy kis rész, ami katolikus temető volt, a nagyobbik rész görög-keleti temető, és itt van az evangélikus református temető, és ide kellene rajzolni legalább így idáig az izraelita temetőt. Ott már működött ekkor az izraelita temető. Aztán nézzük tovább. Egy kicsit nézzük meg. Nem tudom mi okból, már régóta működött a református új temető, amihez köztemető is kapcsolódott, nincs felrajzolva. A nagyrománvárosi temető szintén nincs felrajzolva, a szovjet hősi temető az majd később kerül oda mellé, mert az csak a második világháború során hozták létre. És akkor 1931-ben, hát úgy tűnik, hogy a térképészek itt is spóroltak, mert ide csak az van írva, hogy református temető, az izraelita temetőről nem is beszél. Itt még mindig működik 31-ben a katolikus temető, meg a görög-keleti temető. Mi van itt ezekkel a régiekkel? Hát itt még említi, de ide temetkezések már rég nem zajlanak, és a pestis temető az már rég eltűnt, meg a református temető, itt már be van építve. Házhelyeket osztottak ki, és ez a rész, ahol a református meg a pestis temető volt, ez már fel van számolva, belakták, itt pedig, ahol az a vízfolyás volt, ez is ki van osztva házhelyeknek. És látjuk a görög-keleti temetőt, új református temetőt, egy picit ugorjunk tovább, és itt van mögötte az új köztemető. Na, itt most megemlíteném, hogy az új köztemetőben ezen a részen itt van egy hősök nyugvóhelye, mintegy 50 sír van, érdemes oda kimenni és felkeresni. Hogyha önök mennek a Sarkadi úton, elérik a Gróf Almási teret, és itt lemennek az úton, átmennek a vasúton, át lehet kocsival, kerékpárral, mindennel menni. Itt a kis kanyar után, itt van beljebb 100 méterre az a hely, ahol nagyon szorgos kezek, akik felelősnek érzik magukat a múlt eseményeiért és az ősök ápolásáért, hát azok az emberek megmentették ezeket az enyészetnek szánt sírokat, és rendbe van téve a környék. Na, hány temetője is van akkor Gyulának? Hát kezdjük akkor. Szent Háromság temető, Kolera temető, azaz Szentkereszt, Kisrománvárosi, németvárosi katolikus temető, izraelita temető, a református evangélikus temető, és itt ez a szovjet hősi temető véletlenül rossz helyre lett téve, aki a térképet szerkesztette, mert ezt a pöttyöt ide kellett volna tenni, ide a románvárosi mellé. Itt van a nagyrománvárosi ortodox temető, és itt a református új temető és a gyulavári temető. Gyulavárit az 1970-es években csatolták Gyulához, ezért nem esett szó eddig Gyulaváriról. Mert korábban ez külön település volt, de ott például az izraelita felekezetűeknek is külön temetőjük volt, amit aztán felszámoltak az 1800-as években, és átköltöztették, kihantolták a sírokat, és átvitték Sarkadra őket. Na, tegyünk egy sétát a Szent Háromság temetőben. Táblát találunk, amely feltünteti néhány fontosabb személyiség sírját. A ravatalozót látjuk, ezek művészi alkotások. Nagyon sok temetőben vannak művészi alkotások, de itt van Csicseri Ormós János. Ő
Gyulához nagyon-nagyon sok kötődése nem volt, mert ők inkább északi, Ung vármegyei származású a családjuk, de itt öregedett meg, itt halt meg, ő szabadságharcos volt, hosszú életet élt 1888-ig. Az Erkel családtagjait, Erkel felesége, Erkel szülei, Erkel testvérei közül néhányak, és az Erkel Ferenc és Adler Adél két gyermeke is itt nyugszik. Két sírhely van, ez a nagyobbik, ez az Adler Adél, Erkel felesége sírhelye, de itt fel vannak tüntetve Erkel Ferenc szülei is, meg testvérei is, ezek könnyen megtalálhatók. Aztán látunk itt még törvényszéki bíró és 48-as honvéd főhadnagy sírját, aki szintén hosszú életet élt, Diósgyőri Simon Endre. Akkor itt van az első gyulai óvónő sírhelye, Evolt Eliz sírja. Aztán kriptákat is látunk, Mogyorósi család kriptája. A Mogyorósi János nem itt nyugszik, majd róla szó lesz a Szentkereszt temetőben, de ilyenek vannak. Aztán itt van a történetíró pap Karácsonyi János, aki tiszteletbeli nagyváradi püspök is volt, és megírta Békés vármegye történetét, nagyon nagy történelmi munkásságot végzett, utána járt, egy csomó külföldi levéltárat is végignézett, nem csak a hazaiakat. Aztán Pfiffner Paulina nyugvóhelyét láthatjuk, őt öngyilkosként 1853-ban a temetőárkába temették el, de a nőegylet később síremléket hozott létre. Tehát nem ez a nyugvóhelye, de ez az ő síremléke. Aztán itt van Nuszbek Sándor. Hát ő jogász volt, bíró lett, de nagyon nagy patrióta volt, írt, olvasott, színdarabokat írt, szervezte a művészi életet. Az Erkelház falán van egy versike, mint a meséknek tündérkis király, akinek mérhetetlen volt a gazdagsága, úgy lépted át az áldott szülőháznak áldott küszöbét, és lelketrónjára magadhoz emeltet hamupipőkét, a magyar zenét. Írja Erkel Ferencről a verset, Nuszbek Sándor írta. Aztán Blanár László, a szegények orvosa. Aztán, hát itt van Sinka István, a parasztköltő feleségének a sírja. Itt inkább a férj előtt tisztelgett a város, meg a város szépítők azzal, hogy megkeresték azt a vélhető helyet, nem tudjuk a 100%-os nyugvóhelyet, egy szép nagy fa alá, hozták létre a parasztköltő feleségének az emléktábláját. A pontos sírt nem tudjuk, úgymond elveszett a sír. Ugye nem váltották újra, de tisztelgett a város, meg a városszépítők a nagy parasztköltő emléke előtt. Szarvasi Arzén, folyószabályozó mérnök, itt lakott az utca túloldalán, ahol a Pfiffner Paulina emléktáblája is van. És ismerős önöknek a kép. Bandi bácsi. Hát az Erkel hagyatéknak ő járt utána, nagyon sok helytörténeti dolognak járt utána, kutatott, keresett, és nagyon sokat köszönhetünk Bandi bácsinak. Aztán főhadnagy, Molnár Albert főhadnagy 1941-ben Galíciában halt meg. Aztán itt van a Simonyi Imre, mellette pedig az édesanyja, Smola Imréné, eredeti neve Smola Imre. Ő megváltoztatta a nevét, Simonyi Imrévé, és van hősi temető a Szentháromság temetőben is. Ezek a helyek érdemesek arra, hogy bejárjuk őket. Na, ugorjunk át az óreformátus temetőbe. Hát kérem szépen, itt is találnak táblát, amely feltünteti a régebbi síroknak, a fontosabb síroknak a helyét, már rögtön a Ladics család sírhelyét keresném meg. Nem sokára nyit a Ladics ház, ki ne hagyják, menjenek, nézzék meg, és a temetőbe is keressék fel, hogy annak az egykori épületnek, annak a polgárcsaládnak a tagjai, lakói, azok itt nyugszanak nagy részt ebben a temetőben, az óreformátus temetőben. A Bodoki Károly, aki a Köröst kivitte a városból. Itt van a sírhelye és a családtagjainak. A Kis Szilágyi, 1 méter 17 centiméter magas és egy fantasztikus festő volt, egy nagyon tehetséges ember volt. Aztán itt van a ravatalozónak a falán, 2 emléktáblát is beszúrtam, jaj annak a nemzetnek, amelynek a halálra emlékezete nincsen, akik nem ápolják az ősök tiszteletét, jaj annak a nemzetnek. És itt vannak ebben a temetőben, itt nyugszanak dr. idősebbik Oláh György, Tormási Lajos, Tormási János, Tormási Károly szabadságharcosok.
és itt a köztemetője a városnak. Aztán ugorjunk át az új református temetőbe, nincs messze, itt a ravatalozó, itt is sorolja a tábla, hogy milyen sírokat érdemes felkeresni. Hát itt van a híres repülős, aztán itt van a híres zeneiskola alapító, Kertész Lajos, aztán Implóm József, a helytörténész, igazgató, tanár, nyelvész, irodalmár, nagyon nagy munkásságot hoz. A híres kolbászgyáros Téberl András nyugvóhelye, Szakál Lajos, aki a Ladics család beköltözése előtt jegyzősködött, ott a 100 éves cukrászda mellett épületben, és őt meglátogatta ott Petőfi Sándor. És aztán a szabadságharc után megszüntették ott a jegyzőséget, és akkor költözött be a Ladics család abba az épületbe. Aztán itt van Nátházi János, az 56-os események során a Forradalmi Bizottság elnöke. József Dezső nagyon sok rajzolót és festőt nevelt itt ki, nagyon agilis ember volt, Kohán Györgyöt is, meg a Costa Rosáliát is, meg a Kis Szilágyit is tanította. Ő egy nagyon híres festő volt, és van itt a Patkás András és családjának a sírhelye, ez egy különlegesség, amit így meg tudunk nézni, és van az új református temetőben is nagyon szépen gondozott hősi katonai temetői sarok, úgy ott ahogy bemegyünk, hátul a jobb sarokban. Aztán, ha tovább megyünk az új református temetőn, az előbb mutattam ott egy legelőn, hogy ha ott bemegyünk, a Sarkadi útról betérünk ott az Almási tér felől, vagy ha átmegyünk az új református temető végénél egy kis erdősávon, kijutunk egy nagy rétre, és azon a réten azért el kell menni jobbra egy 150-200 métert, és megtaláljuk ezt a helyet sokkal jobb állapotban, mint itt látjuk, mert gyönyörűen rendbe tették, nagyon sok ügyes kéz van Gyulán, és olyan ember, aki felelősnek érzi magát, hogy ezek a sírok, ezek méltóképpen maradjanak az utókor számára, rendbe tették. Aztán Gyulavári temető. Hogyha elmegyünk Gyulaváriban, átmegyünk a hídon, elmegyünk itt a település központjáig, lefordulunk jobbra, itt találjuk meg a temetőt. Én itt most egy nagyon fontos sírt szeretnék kiemelni. Nobel-díj járna 3 is Bai Zoltánnak. Ő volt az, aki megcélozta radarhullámokkal a Holdat, és be tudta mérni az onnan visszaverődő hullámokat, tehát a radarcsillagászoknak, a radarhullámokkal történő csillagászatnak volt az úttörője. Ő az, aki a méter fény alapú meghatározását kiszámította, nem tudom, mit jelent, bevallom őszintén, de a csillagászatban, az űrutazásban megkerülhetetlen mértékegység, a méter fény alapú meghatározása, és a részecske gyorsítás alapjait, elméleti alapjait ő fektette le. Kint Svájcban működik a hadron ütköztető, az ő elméleti alapjának a tovább gondolásával jött ez létre. Hát látunk itt szép részleteket, már is menjünk a Szent József temetőbe. Régi gót feliratos sírköveket találunk, szép számmal rögtön a bejárattól jobbra, és aztán látjuk a temetőkápolnát, egy kicsit napsütéstől megrepedezett feliratot, hogy hol keressük a fontosabbnak tartott személyek sírját. 1924-ben született Erdős Kamilla cigánykutató, 100 évvel ezelőtt. És egy hónappal ezelőtt a kollégánk Szappanos Gábor róla beszélt, keressék meg a sírját. Ott van 10 méterre a világháborús emlékműtől. Aztán Schneider János építész, Nuszbek József járnak a könyvtárba, az volt a városháza. Nuszbek József építette, 1863-ra lett kész. Meg akkor a Szabados építőmester, meg a Kásriffert József, nagy gazda, mintagazda, a környékbeli gazdáknak ő volt a példaképe, korszerűen gazdálkodott, meg hát itt van Neumann József plébános, a mai németvárosi katolikus templom az ő idejében épült. És itt látjuk a világháborús emlékművet. Nagyrománvárosi ortodox temető, Kohán György, Costa Rosália, és hátul, kicsit jobbra, olyan sírokat is találunk, amelyek egy kicsit szívbe markolóak. Gyermeksírok.
olyan picikék, olyan megdöbbentő, olyan szívbemarkoló, de keressék fel. És régen itt egy kis köztemető is működött. Van itt egy térkép, és itt van rögtön a bejárattól jobbra a szovjet hősi katonai temető. És na, ugorjunk át a kisrománvárosi ortodox temetőhöz, hol keressük? Hát vagy a németvárosi temető mentén a főbejárattól menjünk a Békés Csaba a Csabai út fele, vagy pedig a Csabai útnál menjünk le a Gyep utcán, és oda jutunk. És itt van egy háznak a bejáratánál. Nem is gondolnánk, hogy ez temető, de biztatom önöket, hogy bátran keressék meg, és nyissanak be, senki nem fogja önöket kizavarni. Itt van a ravatalozó, látjuk, hogy nagyon szépen rendben van téve, meg harang van, és egy román nevek vannak, Pomucok is vannak, meg ilyen nevek, hogy számunkra ismerős, hogy az a család, akiknek az egyik tagja szabadságharcos, meg utána amerikai tábornok, meg utána amerikai főkonzul a cári Oroszországban, ilyen sírokat találnak ott. Aztán menjünk már ki az izraelita temetőbe, nem találtuk meg a térképeket, méltatlanul nem, pedig oda már régóta temetkeztek. Hol kell menni? Menjenek ki a Béke sugárúton egészen az állomásig, elmennek balra, átmennek a Henyei útnál a vasúton, kimennek végig, és akkor, amikor véget érnek a házak, itt van egy ilyen gyepe, itt elmennek jobbra, és itt van a bejárat. Nem lehet a Dombin Lajos utca felől bemenni? Nem. A kettő között egy erdősáv van, úgyhogy csak itt lehet bemenni, és amikor önök meglátják ezt a kis ravatalozó épületet, meg a falán, ezeket a különleges betűket, na akkor jó helyen járnak. Bátran menjenek be, senki nem fogja önöket kiküldeni. És akkor itt is van izraelita hősi temetői részlet, Auschwitz-i emlékmű, sok-sok névvel, nagyon kevesen tértek vissza a II. Világháború után Gyuláról, és nagyon nehéz összeszedni Gyulán 10 férfit ahhoz, hogy szertartást lehessen tartani. 9 férfi jelenlétében nem tartanak szertartást. 10-nek minimum jelen kell lenni. És itt a ravatalozóban néha szoktak tartani. Aztán látunk itt Braun, meg Weiss neveket, szeszgyár, meg bakancsgyár, meg vasgyár, meg ilyenek, gyufagyár volt. Egy különleges hangulatú temető, és előre jelezném, hogy az egész fent van az interneten. A sírok, meg a feliratok. Az interneten rengeteg információt találnak erről a mintegy 500 sírról. Na és jöjjön az utolsó, a kolera temető. Ezt hozták létre legkésőbb, nem legkésőbb, mert az izraeliták talán később, egy pár évvel, 1831-ben a kolera járványkor hozták létre. Nem nagyon szoktak ide temetkezni, de sokan járnak oda ki az hozzátartozóikhoz. Itt is van egy tábla, feltünteti, hogy hol keressük a sírokat. Szabadságharcos Heródek Lipót sírja. Ahol most a tűzoltóság van, ő Heródek Lipót ott egy fogadót működtetett. Aztán a Városszépítő Egyesületnek köszönhetően megújult ez a kopjafa. Baranovics Gergely sírján nagyon lepusztította az idő, de amint említettem, erős akarattal és nagy szorgalommal rendelkező emberek élnek Gyulán, akik új kopjafát állítottak. Ő volt a szabadságharc idején a nemzetőrparancsnok Gyulán. Aztán itt van Csausz Lajos Tódor, a Ladicsokkal állt rokonságban, a Csausz család, ő örmény származású volt. Aztán a kápolnát magát Wenkheim Stefánia, Wenkheim Józsefné Jankovics Stefánia helyesebben ő építette, a férje ekkor már halott volt, és oda temették el a férjét, majd később őt magát is. A két tábla, az egyik Wenkheim Józsefé, a másik meg Jankovics Stefániáé. És akkor itt van Göndöcs Benedek, apát plébános. Itt van Mogyorósi János, a híres történészünk, aki uradalmi tisztartó is volt, meg levéltárgondozó, és nagyon sokat köszönhetünk neki Gyula történetének feltárásában. Aztán itt is Kliment és Csausz sírok vannak, ők is a Ladicsokkal állnak rokonságban. Dobai János, a gyulai nyomdász és polgármester.
Aztán itt látjuk, szintén találunk Ladics sírokat, és jönnek az Erkel sírok. Na, tessenek megnézni ezt a hölgyet és urat. Erkel Ferenc öccse, egyik öccse feleségül vette egy leány testvérpár egyikét. A másik öcs, dr. Erkel Rudolf feleségül vette annak a hölgynek a húgát vagy nővérét. Tehát két fivér feleségül vett két nővért. Unger Karolinát és Unger Krisztinát, Erkel János és Erkel Rudolf. Itt vannak az Erkel sírok. Itt is Erkel leszármazottak sírjai vannak, és bizony megújultak az emléktáblák, nincs róla fényképen, meg a kápolna falán megújultak a táblák, és Baranovics Gergely, Erkel Rudolf honvédorvos, Heródek Lipót, Huszka József, Lukács Károly, Mogyorósi János nemzetőr, dr. Nogál László, idősebbik Terényi Lajos, meg dr. Csausz Lajos Tódor honvédorvos nevei szerepelnek rajta, és köszönjük azoknak, akik utána jártak és mindezt megújították. És befejezésül már csak annyit, amit Széchenyi mondott, ha tudni akarod, hogy egy nemzet mennyire becsüli a múltját, nézd meg a temetőit. Ne hagyjuk a temetőinket. Köszönöm szépen a figyelmüket, kitartásukat.